játsszál. Köszönöm szépen, kezi csókolom, jó napot kívánok, nagy tisztelettel. Az imént Mester Dávid kedves kollégámat tetszettek hallani a zongoránál, a zeneszerző, zongoraművész barátunk, akinek ma még lesz itt dolga, és még kompozícióját is fogják majd hallani. Költészet napja van, és végtelenül örülünk, Vígszínház társulata nevében mondhatom, hogy ismét élőben tudjuk ünnepelni számunkra nagyon fontos eseményt. Két éven át nélkülöznünk kellett a költészet napokon egymást, akkor csak streamelve tudtunk találkozni egymással, és most igaziban, élőben ismét együtt lehetünk. Nagy örömünkre, mindannyiunk örömére. Ugye 1905. április 11-én született József Attila, a magyar költészet nagy zsenie, és csodálatos dolog, hogy az időben hozzá tudjuk viszonyítani a magyar költészet nagy áramlatát. Ebben a kötetben minden jelentős magyar költő szerepel, sőt, még olyan versek is megtalálhatóak benne, akiknek a szerzője ismeretlen, kezdve az Ó Magyar Mária síralomtól egészen napjainkig. A magyar költészet hatalmas, nagy lendületű, fantasztikus, lázas, kreatív és játékos és látomásos is. Valahogy mindig előérzi és megsejti a jövőt, és az a mi nagy szerencsénk, hogy ha költészettel találkozunk, akkor többnyire segítséget találunk a versekben. Ha éppen megrekedünk valamiben, vagy tanástalanak vagyunk, elég levenni egy verses kötetet kedves költőnktől is, biztos, hogy segít a gondjainkban, vagy a válaszaink megtalálásában. József Attila születésnapja, tehát a költészet napja. Ugyanakkor ilyenkor mindig figyelünk arra, hogy az éppen a magyar irodalom hatalmas, nagy áramlatában, amikor egy-egy jelentős költőnknek a kerek születés évfordulója van, és idén úgy adatott, hogy Nemes Nagy Ágnesnek a 100. születésnapját ünnepelhetjük, és emlékezhetünk egész évben
az ő nagyságára, az ő költészetére. Nemes Nagy Ágnesről a következőket írja az irodalomtörténész szerkesztő. Nemes Nagy Ágnes köztudottan és elismerten napjaink egyik legnagyobb költője. Indulása a II. Világháború utáni időszakra esik, amely nyitottságával, pezsgésével lehetővé tette, hogy a költő feldolgozhassa, írásba emelhesse a háború súlyos élményeit épp úgy, mint a feltápászkodás távlatait. Bírálói szerint már első kötetétől jellemzi költészetét a szigorúság és a lobogás, a valóság és az elvontság, a részletek érzékletessége, amely azonban gyakran nyújtózik át a filozófia feszült légkörébe. A kényszerű hallgatás idején, ez bizony majd egy évtizedig tartott, 48 és 1956 utánig, szóval a kényszerű hallgatás idején, majd a következő évtizedek során aztán tovább gazdagodott ez a világ, egyre inkább áthatott a verseit egy bizonyos objektivitás, amely tárgyakba, fákba, kövekbe, a természet jeleibe, sőt, epikusnak nevezhető helyzetképekbe rejti, azokon át nyilvánítja ki a jellemzően 20. századi lírai élményt. Költői változásainak során is megőrizte azonban alapvonásait, a szerző hangját, gondolati és erkölcsi igényességét, tömörségét, a látványban való csillapíthatatlan gyönyörködését. Az új versek tanúsága szerint továbbra is sértetlenül érzi mindezt, mélyen hiszem és mélyen egyetértek az irodalmi szerkesztővel. És ha már költészet napja, és József Attila, először akkor nyissuk ezt az irodalmi délutánt József Attila a Dunánál című versével. A rakodópart alsó kövén ültem, néztem, hogy úszik el a dinnyehéj, alig hallottam, sorsomba merültem, hogy fecseg a felszín, hallgat a mély. Mintha szívemből folyt volna tova, zavaros, bölcs és nagy volt a Duna, mint az izmok, ha dolgozik az ember, reszel, kalapál, vályogot vet, ás, úgy pattam, úgy feszült, úgy ernyedett el minden hullám és minden mozdulás. És mint édesanyám ringatott, mesélt, és mosta a város minden szennyesét. És elkezdett az eső cseperészni, de mintha mindegy volna, el is állt, és mégis, mint aki barlangból nézi a hosszú esőt, néztem a határt. Egykedvű, örök eső módra hult, színtelenül, mi tarka volt a múlt. A Duna csak folyt, és mint a termékeny, másra gondoló anyának ölén a kisgyermek, úgy játszadoztak szépen, és nevetgéltek a habok felém. Az idő árján úgy remegtek ők, mint sírköves, dülöngő temetők. Én úgy vagyok, hogy már 100 000 éve nézem, amit meglátok hirtelen. Egy pillanat, és kész az idő egésze. Mit 100 000 ős szemlélget velem. Látom, mit ők nem láttak, mert kapáltak, öltek, öleltek, tették, ami kell. És ők látják azt, az anyagba leszálltak, mit én nem látok, ha vallani kell. Tudunk egymásról, mint öröm és bánat. Enyém a múlt, és övék a jelen. Verset írunk. Ők fogják ceruzámat. És én érzem őket, és emlékezem. Anyám kún volt. Az apám félig székely, félig román, vagy talán egészen az,
Anyám szájából édes volt az étel, apám szájából szép volt az igaz. Mikor mozdulok, ők ölelik egymást. Elszomorodom néha emiatt, ez az elmúlás. Ebből vagyok. Meglásd, ha majd nem leszünk, megszólítanak. Megszólítanak, mert ők én vagyok már. Gyengelétemre így vagyok erős, ki emlékszem, hogy több vagyok a soknál, mert az ős sejtig vagyok minden ős. Az ős vagyok, mely sokasodni foszlik. Apám s anyámmá válok boldogon, s apám, anyám maga is ketté oszlik. S én lelkes egyé, így szaporodom. A világ vagyok. Minden, ami volt, van. A sok nemzedék, mely egymásra tör. A honfoglalók győznek velem holtan, s a meghódoltak kínja meggyötör. Árpád és Zalán, Verbőci és Dózsa, török, tatár, tót, román kabarog-e szívben, melye múltnak már adósa, szelíd jövővel, mai magyarok. Én dolgozni akarok. Elegendő harc, hogy a múltad be kell vallani. A Dunának, mely múlt, jelens jövendő, egymást ölelik lágy hullámai. A harcot, amelyet őseink vívtak, békévé oldja az emlékezés. És rendezni végre közös dolgainkat. Ez a mi munkánk, és nem is kevés. Hölgyeim és uraim, akkor folytatódjon a költészetnapi délután, és most hívnám kedves fiatal barátomat, Szántó Balázs fiatal kollégámat. Parancsolj, Balázskám! Radnóti Miklós, himnusz a békéről. Te tünde fény, futó reménység vagy te, forgó századoknak ritka éke, zengő szavakkal, s egyre lelkesebben szóltam hozzád, könnyű léptű béke. Szólnék most újra. Merre vagy? Hová tűntél a télből, mely rólad papol, s acélt fenn szívek ellen? Ellened. A szőlő szemben alszik így a bor, ahogy te most mi bennünk rejtezel, pattanj ki hát. Egy réges-régi kép kísért a dallószájú boldogokról, de jaj, tudunk-e énekelni még? Ó, jöjj el már, te szellős március! Most még kemény fagyokkal jő a reggel. Didergő erdők anyja, téli nap, lehet be zúzos fáidat meleggel, s állj meg fölöttünk is, mert megfagyunk e háború perzselte télben itt, hol az ellenállni gyönge lélek tanulja már az öklök érveit. Nyarakra gondolunk, s hogy erdeink majd lombosodnak, s bennük járni jó, s kertjeinknek sűrű illatában fájának ad a hullni kész dió, s aranynapoknak alján pattanó labda körül gomolygó gombolyak gyereksereg visong. A réteken zászlós sörényű, csillogó lovak szágódanak a hulló nap felé, s fejünk felett surrog és csivog a fecskefészkektől sötét eresz. Így lesz-e? Így. Mert egyszer béke lesz. Ó, tarts ki addig lélek!
védekez. Köszönjük szépen, drága Balázs, és most következik fiatal kolléganőnk, Antóczi Dorottya, aki egy kortárs költőnő versét szólaltatja meg. Gyere, Mátszókám! Bátran! Terék Anna. Csönd. Apa reggelente, mielőtt munkába menne, megáll a szobánk ajtaja előtt, a kilincsre teszi a kezét és szuszog. Mélyre szívja az állott levegőt, valamit félhangosan mormol. Így készül minden reggel a futásra. Futás. Apának 4627 lépés az ajtónktól a vízművekig. Ahogy meghallom, hogy a bejárati ajtó előtt a kulcsokkal zörög, félni kezdek. Aztán lassan számolok. 310-nél gyorsítok a tempón, mert a sarok után már lőnek. Onnan szaladni kell tovább. Anya szerint, ha futva megy, akkor biztos, hogy nem lövik le apát. Aztán délutánig félünk anyával, amíg haza nem ér a vízművekből, s végre láthatjuk, hogy nem lőtték le. A sok féléstől néha elfáradok, s van, hogy már csak akkor ébredek, amikor apa leizzadva ül a fotel mellett a padlón, és mosolyogva simogatja a hajam. Apa a háború után is évekig futva megy mindenhová. Sehogy sem tudja megszokni, hogy szabad már az utcán lassan is járkálni. Mátszóka, maradj, üljél le! Ülj le! Köszönjük szépen egy újabb fiatal kollégánkat, Horváth Szabolcsot szólítom. Gyere, Szabikám! Radnóti Miklós, töredék. Oly korban éltem én a földön, mikor az ember úgy elaljasult, hogy önként, kéjjelölt, nem csak parancsra, és míg balhitekben hitt, stajtékzott téveteg, befonták életét vad kényszerképzetek. Olykorban éltem én a földön, mikor besúgni érdem volt, és a gyilkos, az áruló, a rabló volt a hős, és ki néma volt netán, és csak lelkesedni rest, már azt is gyűlölték, akár a pestisest. Olykorban éltem én a földön, mikor ki szót emelt, az bújhatott, s rághatta szégyenében ökleit. Az ország megvadult, s egy rémes végzeten vigyorgott vértől és mocsoktól részegen. Olykorban éltem én a földön, mikor gyermeknek átok volt az anyja, s az asszony boldog volt, ha elvetélt. Az élő irigylé a férge síri holtat, míg habzott asztalán a sűrű méregoldat. Olykorban éltem én a földön, mikor a költő is csak hallgatott. S várta, hogy talán megszólal újra. Mert méltó átkot itt úgysem mondhatna más, a rettentő szavak tudósa, Ézsaiás. Bach Kata művésznő következik most, és a zongoránál Mester Dávid kollégánk kíséri őt. Nemes nagy Ágnes,
Nem akarok. Nem akarok meghalni. Nem. Éveim bárhogy sokasodnak, s keserűjén is a napoknak, újabb napokra éhezem. Pedig nyughatnék teli szemmel. Ültem zsúfolt toronyszobában, s a 100 méteres éjszakában lent dübörgött a déli tenger. Járkáltam nagy, metszett fasorban, s fújt a föld alatti szél a folyosók szögeinél, a villamos sikátorokban. Rómában egyszer hult a hó, s ahogy vonultunk a Murán át, csizma, csajka, kézigránát és egy szultán nevű pejcsikó. Temettem pucér németet. Láttam a kormányt Debrecenben. Nem áll a ház, ahol szerettem, és nem ámulok, ha rettegek. Hajamban ősz száll. A világ haját tavaszi szél zilálja. Hiába, mondom, mint hiába. Mégis moccanni kél a vágy, hogy élni, lélegzettelen, hogy élni étlen, egyedül. Méláz az ég, borul, derül. Nem akarok meghalni. Nem. Fiatal kollégánk Bölkény Balázs. Gyere, Balázskám! Nemes nagy Ágnes, a szabadsághoz. Te, székes egyház, csupa ámulás, sok fodros angyal, szép tekintetű. Innen alul róla talpuk óriás, a fejük pedig keskeny, mint a tű. A kupolán fent széttáruló díszlet. Nagy oszlopok közt festett ég tüzel. Mit ér nekem, ha vagy, és mégse hiszlek? És mit ér, ha hiszlek, és nem létezel? Maradék Isten. A vágyat fellehurcolt, már unlak. Kergén, érted, nem futok. Néhány barátom éhen halt a múltkor. Mondom, mivel úgy látszik, nem tudod. Milyen szalmát haraptak utószor? Milyen szájak? Micsoda koponyák? Adhattál volna tán egy bögre borsót? Tehettél volna pár apróbb csodát? A szájukat szeretném újra látni. Langyos állukat, amely szétrepett. És Rómába váljon kerteket csodálni, és enni sűrű, finom étkeket. Adj banánt, húst, légy a világnak tőgye. Add Nápolyt éjjel, Svájcot délelőtt. Te, minden vágyom hazug szeretője. Adj rét felett vibráló levegőt, adj léghajót, hitet, mennyei képet, törd át a törvényt, add ide magad, hogy ne egyenek annyit az üzérek, és hogy a halottak feltámadjanak. Egy bazsarózsa áll az asztalon. Szépséget tömör, mint egy ékszeré. Gyönyörű szirma,
sűrűn, gazdagon fodorodik a vázán két felé. Ha volna bennem valami imádat, elébe hullnék csuklót érdemen. Csak is reátűzd győztes glóriádat. Mert szép. Mert él. És mert lélektelen. És most Szántó Balázs fog énekelni egy megzenésített Nemes Nagy Ágnes verset, Mester Dávid szerzeménye. Egy zongora kvartett fogja kísérni Balázst, úgyhogy fáradjanak be, kedves kollégák! Bátran, bátran, bátran! Elárulok egy titkot önöknek. Ezen a helyen ez a kompozíció úgy hangzott volna el, hogy egy hirtelen megbetegedett kollégánk énekelte volna, és már nem volt más választás. Balázs kollégánk vállalta, hogy belép a helyére. Parancsoljatok! Egy madár ül a vállamon, ki együtt született velem. Már oly nagy, már oly nehéz, hogy minden léptem gyötrelem. Kapaszkodik ellökni, rám akaszkodik. Mint egy tölgyfa a gyökerét, mint egy tölgyfa a gyökerét, vállamba válja karmait, vállamba válja karmait. Ellökném, rám akaszkodik, ellökném, rám akaszkodik. Hallom fülemnél ott dobog, irtózatos madár szíve. Ha elröpülne egy napon, most...
most már eldőlnék nélkülem. Ha elröpülne egy napon, most már eldőlnék, most már eldőlnék nélkül. Hölgyeim és uraim, Nemes Nagy Ágnes Madár című versét Mester Dávid megzenésítésében a Mester Dávid Quartet kísérte Szántó Balázs adta elő. És most fogadják szeretettel Balázsovics Edit kolléganőmet. Nemes Nagy Ágnes, mesterségemhez. Mesterségem, te gyönyörű, ki elhiteted, fontos élnem. Erkölcs és rémület között egyszerre fényben, svak sötétben, mint egy villámszaggatta táj szikláin, ahol álhatatlan roppant felhők, nagy gomolyos agyvelők tüze összecsattan, s a tűzzel csíkos levegőben szülik a szüntelen csatát. Sejtkorom óta ismerős, végtelen Buda ostromát, hol minden vibrál és veszendő, hol minden fércelt foszladó, hol rojtosodik már a szív, s egyetlen szálon függ a szó. A szó, amely a földből égbe sistergő döngés ütemét ingázza folyton, összevétve önrángását s a fellegét, erkölcs és rémület között, vagy erkölcstelen rémületben, mesterségem, mégis te vagy mi méred, mi mérhetetlen. Ha rángva is, de óránként, mely képzelt ütemet rovátkol az egy időn, mégis a fényt elválasztja az éjszakától. Kedves kollégám, Dino Benjamin. Nemes Nagy Ágnes. A szómia. Hogy mondjam el? A szó nem leli számat. Kimondhatatlan szómi gyötör utánad. Ha húsevő növény lehetne testem, belém szívódnál illatomba esten. Enyém lehetne langyos, barna bőröd, kényes kezed, amivel magad őrzöd,
s mely minden omló végső pillanatban elmondja. Mégis önmagam maradtam. Enyém karod, karom fölé hajolva, enyém hajad villó fekete tolla, mely mint a szárny suhan, suhan velem hintázó tájon, fénylőn, végtelen. Magamba innám olvadó húsod, mely sűrű, s édes, mint a trópusok, és illatod borzongató varázsát, melyek, mint a zsúrlók, s ősvilági zsáják. És mind magamba lenge lelkedet, fejed fölött, mint lampion lebeg, magamba mind mohón, elégítetlen, ha húsevé növény lehetne testem. De így mi van még? Nem nyugszom sosem. Szeretsz. Szeretlek. Mi reménytelen. Benike! Benike! Ülj le! És most Dobó Enikő kolléganőmet kérném a színpadra. Gyere, Enikő! Nádasdi Ádám, maradni, maradni. Az átzuhanás, az megterhelő. Ilyenek az elalvás, a fölébredés, a megszeretés, a meggyűlölés. Amikor vendégek várhatók, a boltban a tanácstalan áldogálás, hogy házigazdává átalakuljak. A vendégség után pedig a bútor, mert vissza kell tolni megint privátba. Ezek a nehezek. Amikor maradok, az jó. Az alvásnak mestere vagyok, és ébren lenni nagyon szeretek. Boldog vagyok, ha sok a vendég, és ha van szerelmem, illetve ha nincs. De átzuhanni egy beállításból egy másikba, az összekuszál. Maradni szeretnék. Mindig maradni. Ha ébren vagyok, élesen figyelni. Ha alszom, mélyebb gödörbe leásni. Magányos levesporokat fölönteni, vagy élettársi szennyest kotorászni. Átzuhanni, az fáj. A változás szűk száján átcsúszni, az horzsolás. Enikő. És most Csapó Attila következik. Bilinszky János. Fabula. Hol volt? Hol nem volt? Élt egyszer egy magányos farkas. Magányosabb az angyaloknál. Elvetődött egyszer egy faluba, és beleszeretett az első házba, amit meglátott. Már a falát is megszerette.
kőművesek simogatását. De az ablak megállította. A szobában emberek ültek. Istenen kívül soha senki olyan szépnek nem látta őket, mint ez a tiszta szívű állat. Éjszaka aztán be is ment a házba. Megállt a szoba közepén. És nem mozdult onnan soha többé. Nyitott szemmel állt egész éjszaka. S reggel is. Mikor agyonverték. Tar Renáta kolléganőnk következik. József Attila, a bűn. Zord bűnös vagyok, azt hiszem, de jól érzem magam. Csak az zavar-e semmiben, miért nincs bűnöm, ha van? Hogy bűnös vagyok, nem vitás, de bármit gondolok, az én bűnöm valami más. Tán együgyű dolog. Mint fösvény eltűnt aranyát, e bűnt keresem én. Elhagytam érte egy anyát, bár szívem nem kemény. És meg is lelem egy napon az erény hősein. S hogy gyónjak, kávézni hívom meg ismerőseim. Elmondom, öltem. Nem tudom kit, talán az apám. Elnéztem, amint vére folyt egy alvat éjszakán. Késsel szúrtam. Nem színezem, hisz emberek vagyunk, s mint megdöfödtek, hirtelen majd mi is lerogyunk. Elmondom, s várom. Várni kell. Kifut, hogy dolga van. Megnézem, ki tűnődik el. Kiretteg boldogan. És észreveszek valakit, ki szemmel melegen jelez csak ennyit. Vannak itt, és te nem vagy idegen. Ám lehet bűnöm gyermekes és együgyű nagyon. Akkor a világ kicsi lesz, és én játszani hagyom. Én Istent nem hiszek, s ha van, ne fáradjon velem. Majd én föloldozom magam. Ki él, segít nekem. És most következik Wunderlich József, aki két nemes nagy Ágnes verset zenésített meg. Ő maga is kíséri saját magát. József, parancsolj! Ül a vékony Mária, és ölében a fiú. Ül a vékony Mária, és ölében a fiú. Szélfúvásnyi gyenge zajt hall, összereszem itt az angyal. Ő is tudja, minden angyal iszonyú. Szélfúvásnyi gyenge zajt hall, összereszem itt az angyal. Ő is tudja, minden angyal iszonyú. Iszonyú szél volt márciusban, nagy piros ég volt, szélparázs. Nem volt este, hogy lehussant, s óriás volt, óriás.
Szélborzolt a sas színű szárnya, be se fért a csöpnyi házba. Kint maradt a fél palástja, és a szeme barna árnya. Vadmadár ég karikás, hogy dülöngött az a ház. Jött az ajtón, ablakon, jött fedélen és falon. Ül a vékony Mária, és ölében a fiú. Ül a vékony Mária, és ölében a fiú. Szélfúvásnyi gyenge zajt hall, összerezzen itt az angyal, ő is tudja, minden angyal iszonyú. Szélfúvásnyi gyenge zajt hall, összerezzen itt az angyal, ő is tudja, minden angyal iszonyú. Most az angyal hóban áll, és a hó most térdig ér. Most az angyal hóban áll, és a hó most térdig ér. Egy magában áll a háznál, némábban a némaságnál, hóba tűzött régi nátszál, hóba lepte sziklevér. Egy magában áll a háznál, némábban a némaságnál, hóba tűzött régi nátszál, hóba lepte sziklevél. Ül a vékony Mária, és ölében a fiú. Ül a vékony Mária, és ölében a fiú. Szélfúvásnyi gyenge zajt hall, összerezzem itt az angyal, ő is tudja, minden angyal iszonyú. Szélfúvásnyi gyenge zajt hall, összerezzem itt az angyal, ő is tudja, minden angyal iszonyú. Csak egy marad meg, semmi más, a tiszta ismeret, nem ismeret, csak szomjúság, mely mindfelé vezet. Nem szomjúság, csak rettegés, mely oldalamba kap. Rettenthetetlen rettegés, hegyezd lándzsáidat. A rettegés s az ismeret közt, mint hét bolt görnyedek, rendítenek eleven eszközt a tárgyak, szellemek. A félelem sötét öléből egy hídra vetve rá, fut rajtam nemzet, álom élő, de mind hová, hová. Mint szomjas kentaurokon, kiket a vágy feszít, a hátgerincem homlokon, mint éves csupa híd. Lábam alatt, lábam felett elúszik a folyam, de mély partok, de mély szelek borzolják bőhajam. Borzolják, élek, nem tudom már, elolt fellek folyó. Köd úszik foszló partjaimnál, a híd lebeg hajó. S csak borda éven roppanáson tapintom tűnt nyomát. A rém, a vágy, a cél e három, s marad csak egy a vágy. A rettegés s az ismeret közt, mint hét volt görnyedek, rendítenek eleven eszközt a tárgyak, szellemek. A félelem sötét öléből egy hídra vetve rá, fut rajtam nemzet, álom élő, de mind hová, hová. A félelem s a rettegés közt, mint hídból görnyedek, rendítenek eleven eszközt a tárgyak, szellemek. A félelem sötét öléből egy hídra vetve rá, fut rajtam nemzet, álom élő, de mind hová, hová. Thank you.
de mind hová, hová. Wunderlich József, Nemes Nagy Ágnes Téli Angyal és Ismeret című versét zenésítve énekelte el. És most következik Karácsonyi Zoltán kollégám. Nemes Nagy Ágnes, Bozótban. Bő Bozótban szűk az ösvény, sűrű pára csing a fákon. Én vagyok a hosszú tigris, fáradt tigris Indiából. Lassan azért átvonaglik nyúlós csontom, sárga testem. Hullaszag van, szúnyog hangon zsong a bomlás. Állok lesben. Most megöllek. Jaj, de untat. Szám eredre rátapad, nyakeredre, s még csak nem is félsz. Lágyan zsong a hullaszag. Jaj, hogy untatsz? Szép fiúcska, hosszú, sovány csecsemő, áldozatom, kecses bárány, kihívóan remegős, hogy untat. Ölni, marni, undorít a vérszaga, undor, erdő, undor, hulla, undor, boshat éjszaka. És most Kós Boglárka egyetemi hallgatót hallgassák meg. Ő föntről jön. Vida Kamilla, tiszta. Kedveltük egymást, meg azt hittük, hogy értjük is. A szavak szintjén minden rendben volt. A szavak szintje egy bájos alliteráció. Mondtad és mosolyogtál, mert említettem, hogy bölcsész szeretnék lenni, és gondoltad, hogy így lenyűgözhetsz. Hát azt hiszem, jól gondoltad. Aznap épp sütiztünk. Meghívtál, mert ilyen gavallér típus voltál, aki kitárja a lánynak a szívét, az ajtót. Még akkor is próbálkozik, ha fotocellás, mint aznap a cukrászdában. Tejszínhabos volt a szád széle. Van a szerelemben néhány olyan óra, amikor egy naplementés festmény, amit a Józsefvárosi piacon árulnak, az is elsodró és eredeti és dinamikus. Vagy tudod olyan... Szóval, hogy gyönyörű. Este volt meg november. Te sosem mondtad, hogy kurva hideg, mert gavallér voltál. Szőke és magas. Mert anyukád úgy nevelt, hogy szőke legyél és magas. És vett egy fehér lovat is a feneked alá. Megköszörülted a torkodat azon az estén novemberben, és megjegyezted, hogy van időd ma éjjel. Hazakísérnél, fel is jönnél, és jól megbeszélnél velem néhány dolgot. Talán a kapcsolatunkról, de könnyebb az időjárással indítani. Feljöttél, és annyi történt, hogy életünkben először megbeszéltük, hogy várható az az anticiklon. És villámok jöttek, szivárvány és tisztulás, ott bent a szobámban. Feljöttél, és annyi történt, hogy kibogozhatatlan csomót kötöttél a hófehér lepedőmre. Sok idő eltelt. Azt hittem, hogy szabadulok. De ahogy az ágyamban heverek, még mindig érzem azt a csomót a hátamban. És most
Kövesi Zsombor egyetemi hallgató következik. Nemes Nagy Ágnes, a szörny. Agyvelőm, tó, hasznos, komoly. Hullámzik déltől hajnalig, virágot öntöz, fényt sodor, s a mélyén lent egy szörny lakik. Szelíd kis szörny, dicséretes. A partra néha félve jár. Körülnéz, iszik, hunyorog, s kidugott hassal áldogál. De mostanában szomjasabb. Jön, s a száján a sűrű lé, a sűrű holdas éjjelen, mint holdfény csordul két felé. S mostanában el is hízott. Liheg a csuszamlós kövön. De önlegyőző szorgalom nyugtalanítja. Egyre jön. S így gyakran hallom éjszaka, ahogyan illik, nyög, hereg, s csukladozva a szortyogó növő iszabban hentereg. És Kövesi Zsombor után Kopek Janka kolléganőnk. Nemes Nagy Ágnes, férfi, nő. A férfi. Kiszívtam épp foga közül a nyelvét, mint csonthéjából gyönge osztrigát. Körülöleltem csípőjén a földet, és azt hittem, odaadta magát. A nő. Fölém hajolt, mint sűrű felhő, villódzott, míg a számra lelt, forró keze bőrömre simult, és azt hittem, hogy megölelt. És most Hirtling István kollégánk következik. A női táj. Oly engedékeny, lágy e tájék, simítható és bontható. Térde között kíváncsi sikló villódzik át. A nagy folyó. Sok ezer év dicsérte lágyjá, a sűrű völgyet, dús hegyet, zavarban állok, nézelődöm. E női tájban mit tegyek? A balti tenger mossa lábát, haját, a tirréni habok. De mégis, sima köldökénél egy másik tájra gondolok, hol teknős békákat nevelnek, hol minden magasabbra nő, hol óriási kaktusz ágról vörös virágot szív a hő. A kölykök szúnyogon repülnek, hol vág a sás és vág a fény, hol minden éles, mint az elme, és minden meleg, mint egy növény, és este felé, a fák moháján, a méznél sűrűbb méz csorog, és a tóban térdemig csobognak langyos, zöldes csillagok, és az iszapnál, forróbb iszapban, álmában, szortyan, túra rák. És kinyílik vállamon a szellem.
mint jól lakott virág. István Nemes Nagy Ágnes Női táj című versét mondta el, ahol Európáról úgy beszélt a költő, mint egy női tájról. És most Ertől Zsombor következik. Zsombi! Pirinszky János, Dél. Örökké tartó pillanat. Vad szívverésem alig győzi csöndjét. Csak nagy sokára, akkor is alig rebben egyet a meglepett öröklét. Majd újra vár, latolva, mozdulatlan, vadállati figyelme előbb ezt, meg azt, majd az egészet egyből átkutatja. Nyugalmával hol itt, hol ott nyomaszt. Egy házat próbál végre messze, messze, méternyire a semmiség előtt megvillogtatja. Eltökélten aztán. Hirtelen rá egy egész sor tetőt. Közeledik. Jön. Jön a ragyogás. Egy óriás közérzet egében céltalanul fölvesz egy kavicsot, majd félrenéz a hajdani szemérem. Mi látnivaló akad is azon, hogy megérkezik valahol a nap, és ellep, mint a vér, a melege, hogy odatartott nyakszirtemre csap. Emelkedik az elragadtatás. Várakozom. Növekvő fényességben köztem, s egy távol nádas rajza közt mutál vékonyka földi jelenlétem. És most jön egy jó kedvre derítő vers, Gados Béla kollégánk. Baltazar del Alcázar, dal. Nemes Nagy Ágnes fordítása. Szívem benső hajlatán három tárgy van dicsbe fonva, szép inézem, meg a sonka, és a sajtos padlizsán. Lányok, ifjak, oly nehéz, oly nagy volt inéz hatalma, hogy meggyűlöltem miatta mindent, ami nem inéz. Tébolyogtam lábnyomán, teljes évig félbolondja, míg egyszer csak az uzsonna sonka volt és padlizsán. Még inézé volt a pálma. De nehéz volt döntenem, melyiknek lesz lelkemen most már ékesebb varázsa, mert egyenlők jobbadán, ízre, súlyra, fokra, fontra, hol inész kell, hol a sonka, hol a sajtos padlizsán. Szép inéznek, bája húz, sonkám aracéna éke, s padlizsánom fő erénye az, hogy antik andalúz. Nem tévedhetek, nem ám. Most már pártatlan kimondva, egyetér, inéz a sonka és a sajtos padlizsán. Új szerelmem új igáját használnom jó arra lesztán, hogy olcsóbban kapjam eztán szép inézem drága báját. Ha szabódik szép babám, és magát csak húzza, vonja, ellensúlynak ott a sonka és a sajtos padlizsán. És Stól András.
Petőfi Sándor föltámadott a tenger. Föltámadott a tenger, a népek tengere. Ijesztve eget, földet, szilaj hullámokat vet rémítő ereje. Látjátok ezt a táncot? Halljátok-e zenét? Akik még nem tudtátok, most megtanulhatjátok, hogyan mulat a nép. Reng és üvölt a tenger. Hánykódnak a hajók, süllyednek a pokorra. Árbóc és vitorla megtörve tépve lóg. Tombolt ki, te özönvíz. Tombolt ki magadat. Mutasd mélységes medred, és dobáld a fellegekre bőszült tajtékodat. És jegyezd vele az égre örök tanulságul. Habár fölül a gája, és alul a víznek árja. Azért a víz az úr. Józan László. Petőfi Sándor, a 19. század költői. Ne fogjon senki könnyelműen a húrok pengetéséhez. Nagy munkát vállal az magára, ki most kezébe lantot vesz. Ha nem tudsz mást, mint eldalolni saját fájdalmad és örömed, nincs rád szüksége a világnak, és azért a szent fát félretett. Pusztában bujdosunk, mint hajdan népével Mózes bujdosott, s követte, melyet Isten küldte vezérül a lángoszlopot. Újabb időkben Isten ilyen lángoszlopoknak rendeli a költőket, hogy ők vezessék a népet Kánán felé. Előre hát mind ki költő, a néppel tűzön, vízen át. Átokreá, ki elhajítja kezéből a népzászlaját. Átokreá, ki gyávaságból vagy lomhaságból elmarad, hogy míg a nép küzd, fárad, izzad, pihenjen ő árnyék alatt. Vannak hamis proféták, akik azt hirdetik nagy gonoszon, hogy már megállhatunk, mert itten az ígéretnek földje van. Hazugság! Szemtelen hazugság, mit milliók cáfolnak meg, kik naphevében, éhen szomjan, kétségbe esve tengenek. Ha majd a bőség kosarából mindenki egyaránt vehet, ha majd a jognak asztalánál mind egyaránt foglal helyet, ha majd a szellem napvilága ragyog minden házablakán, akkor mondhatjuk, hogy megálljunk. Mert itt van már a Kánán, de addig... Addig nincs megnyugvás. Addig folyvást küszködni kell. Talán az élet munkáinkért nem fog fizetni semmivel. De a halál majd szemeinket szelíd, lágy csókkal zárja be, s virágkötéllel, sejempárnán bocsát le a föld mélyébe. És most Borbicki Ferenc következik. Ady Endre. Szeretném, ha szeretnének. Sem utódja. Sem boldog őse, sem rokona, sem ismerőse, nem vagyok senkinek. Nem vagyok senkinek. Vagyok, mint minden ember. Fenség, éjszakfok, titok, idegenség. Lidérces, messze fény. Lidérces, messze fény. De jaj. Nem tudok így maradni. Szeretném magam megmutatni, hogy látva lássanak. Hogy látva lássanak.
ezért minden. Önkínzás, ének. Szeretném, hogyha szeretnének. S lennék valaki. Lennék. Valaki. Márkus Luca kolléganőnk következik. Vas István. Etruszk szarkofág. Hogy melyik az elegánsabb, nem tudom. Az asszony keskeny, hosszú, hegyes divatcipője, vagy a férfi keskeny, hosszú lába, ívelő talpa. Gömbölyű süvegkalap alól gyűrűző, keskeny, rendezett női hajfonatok, vagy ugyanolyan hajfonatok a férfi keskeny, hosszúkás, hegyes szakálú arca fölött le egészen a mesztelen háta közepéig. Azt sem tudom, mit tart a nő félig nyitott keze. Vagy csak tétován emeli, mintha búcsúra intene? Kinek? Minek? Mitől búcsúzik ez a keskeny, hosszú kéz? Mi az, aminek ez a szép nő kissé bábán utána néz? És persze azt sem tudom, kik ezek. Csak azt tudom, ahogy az asszony a könyökén hever, és a férje mesztelen mellkasára dől, s az átkarolja, szerelem süt a vöröskőből. A szép, a választott élettel egy. Úgy éltek, vagy úgy éltek volna, ahogyan én akartam élni veled. Ilyenek voltak-e, amikor meghaltak? Ilyen fiatalok? Vagy ez volt az a pillanatuk, amelyről azt hitték örök? Mit tudjuk mi, hogy az alakba öltözött jelbeszédük mit jelent? Vagy én tán a látszatommal egy vagyok? De így akarták láttatni magukat, mikor már elporlattak odalent, a vörös kő alatt. Ez nem keresztény szarkofág, akart vagy elért nyugalom, ez nem latin fegyelem a római hambakon, ez a minden végzeten és alvilágon át szépülő szerelem. Sokféle tétellel lehet a halált megoldani, és én kipróbáltam néhány képletet, de jól esik így öregkoromban ez a mostani, mely nem kérdi, honnan jöttünk és hová leszünk. Nincs, ami többet érne, mint az életünk, és az, amit belőle csinálni tudunk, és merünk. Létünknek ez a nagy értelme és kalandja, mert minden más szédült vagy szédítő halandja. Hisz hol az a híres etruszk révület, amely a halállal lázba fog? Nem. Csak egymást szeretik, és gyönyörű életüket ezek a házasok. És a nagy etruszk talány, amelyről annyit beszéltek, a híres halálközösülések hol vannak? Sehol se látom, bármerre nézek, a sírok, vázák és ábrák az égetett föld alakzatai között, csak az életet. És benne az alvilági szörnyeket is, persze, mert nagy dolog a halál. De nagyobb dolog kifogni a halálon. És nincs szebb képlete, mint a nevetés. Mint ahogy nevet a vej Apolló is, aki szembenéz. De kivel? Ezt nem tudtam, hogy velem, aki nézi. Ez nem látszott a másolatokból, ezt nem írta meg semmelyik professzor. És nevet a villogó sötét szemeivel, és a töredezett színeivel, és farkasnézéssel nevet a világba. De ez nem a rejtelmek halálhívása, ez nem az a rossz párájú valami, amit megromlott maradékokból összetudtak kotyvasztani ifjúkoromban a halálmítoszok szélhámosai és balekjai, akik hálátlanul megunták a lassú munkát, és főképp a nedvét vesztett saját elfáradt eszüket. Az értelemtől megcsömörlők, az egyre gyanúsabb malomban örlők, a halál gőzeibe omló, szegénybe csapott nemzedék. De ezt a borzasztó mesét itt se, sehol se találom. Villog a vej Apolló, a sötét arcával is fényt hozó, az életre merész, lehasadt lába is előrelép. Nevetve túllép a halálon, ahogyan velem szembenéz. Ha vele szembenézek. Igen.
Csak látni. Látni. Még mindig nézni. Még egyre kíváncsi vagyok rád, régi és újabb élet. Egész világ. Csak azt tud, aki lát. És ne hagyja kíváncsiság. És még tovább. Még egyre nézzek, még egyre lássak. És bízni benned. És nem hinni semmilyen áltatásnak, csak a szememnek. Mert úgy kellett most ez az etruszk szarkofág. És az, amit jelent. A remény, hogy azt, ami ellenünk valahonnan elindul és győzni rendeltetett, mégiscsak kivárjuk állva. És hogy nem vesztem el, amiben hittem. És az nevet, aki utoljára nevet. És hogy védjük az életet, amíg lehet, és talán egy kicsit még azon is túl. És ha másunk nem, és másút nem, ha már nem leszünk, hát valahol odalent még a kiszáradt koponyánk is nevet. És fütyülünk. Fütyülünk a halálra. És most Zoltán Áron kollégánk következik, aki egy verset és egy megzenésített verset fog előadni. Weiner Senyei Tibor költő fölhívott reggel, és azt mondta, hogy az a vers, amit most elő fogok adni, azóta érett benne, és már nem az a görög szó a címe, ami eddig volt, hanem egy másik görög szó, amire nincsen egy szó magyarul, de valami olyasmit jelent, hogy a test, a lélek és a szellem együttes kiválósága minden előítélettől mentesen. Nekem kicsit olyan, mint egy ősi varázsige. Árété. Beértem, mint szőlő, szüret idején. Szívből szeretek gyűlölni igazán. Senkit, semmiért sem éri meg. Tudom már mit, hogyan, miért. Magam vers vagyok, az életem kerek és kalandos elbeszélés. Szépen ragasztott, törött váza, vagy prizma, szórta fény. Porkristályok tánca rézsút, recsegőn rádomló idő és tér. Csak az, aki szaval, az, aki él. A többi álom de az ébredés előre küldi vitorlásait, s már szakítják a káprázat hullámzó tengerét. A szabadság hajói jönnek, a versé vált való révén. Ne tapadj lezáró képzetek, öntött formák jármába többé, mint fény, tárt ki kebledet. Mint fény, tárt ki kebledet. Beértél, olvasó, e vers idején. Szívből szeretsz gyűlölni igazán. Senkit semmiért sem éri meg. Tudod már mit, hogyan,
miért? Beértél, olvasó, e vers idején, szívből szeretsz, gyűlölnöd igazán, senkit sem miért sem éri meg. Tudod már mit, hogyan, miért beértél. Nemes Nagy Ágnes, a reményhez. Nyár van. Tehát nem kell így szorongani. A keserűt egyszer majd kiokádjuk. Így keserűt nincs mód kimondani, hisz keskenyebb a torkunk, mint az ágyú. De mégis élünk. Így 35 évre, nincs több előttünk, arra kés a lét, hogy belevágjunk egyszer már, mi végre születtünk, és ha meghalunk, miképp? Nem kevesebbre kényszerít az undor. Sejemcafatra vágytunk délután, és estére már mohonzárt fogunktól csikorgat minden hajókaraván, vagy teleszít szivacsként, nyúlva resten, míg álomragacsos elménk simi, tapasztgattuk a kielégületlen önérzet meddő kínjait. Rohadt ereszként csordulunk a bűntől. De mégis élünk. Védjük tán a házat. De mégis élünk. Szűkülő szemünktől képet kíván talán egy messzi század. A filológus méri, majd lerészünk, kezével együtt sarjad már a kés, és a mozdulat, hogy talán, hogy szembenéztünk, a feltámadás, vagy a feledés, igazság. Hová nyújtózunk-e szóval? Ropogtatjuk, mint izmot, ifjú csont, s a jövendő a magáért valóval egy mozdulatban, ívben összefont. A mozdulat, hisz így vált egyenesre hajdan az ősi vízszintes gerinc. A mozdulat rántotta feszesebbre az ereket. Az ifjú szív kering. Az ifjú szív? Igen. Az ifjú szív. A szellem első pontos lobbanása. Mikor majd rezdül a csigolya ív. És mi is rezgünk új kocsonyákba ásva. S a szó egy csepp. Bel túlcsordul a vágyon, s a nyelv, mint lángnyelv, rezzen, sistereg, s megszületünk, megszületik a szájon örökségünk, reményünk, ismeret. Kovács Patrícia. Nemes Nagy Ágnes, egy ismeretlen. Egy ismeretlen Kongó nagyszobában, hol néhány szék van, és egy zongora. Itt mondanám meg, hogy már nem szeretlek. És talán nem is szerettelek soha. És átölelne a Kongó ismeretlen, és magam maradhatnék, mint a fa. Jutalmául, hogy bátran ezt hazudtam, mert oly nehéz. De hol az a szoba?
Kajsai nyilas tünde. Nemes nagy Ágnes, kiáltva. Irgalmazz, Istenem! Én nem hiszek te benned, csak nincs kivel szót váltanom. És lám, már is megadod azt a végső kegyelmet, hogy legalább imádkozom. Bűnöm csak egy, de nagy. A gőg fogai rágnak, és most porig aláztatom. Hörgök, vonaglok, mint egy nyomorú állat, kínomban a port harapom. Életem vékonyul, gyökere félbemetszve, virágatán nem nyílt soha, irgalmaz Istenem húsvét vasárnap este, hisz él az embernek fia. Itt megaláztatás, ott szorongattatások, kín és életveszedelem. Ne hagyd el sok papod hitetlen unokáját. Ne hagyd el nyomorult fejem. Lukács Sándor, aki nem csak egy nagy színész, de egy nagy költő is, saját verseit olvassa föl. A tükrök mélyén látom a homály falait, ahogy átlépsz rajtuk a fénybe, félénken indulnál felém, elvakít tested tündöklése. Villámok szabdalt a szélben, földult ormokon jártam, el sem hiszem, hogy itt vagy, e tükrök mélyén heverő szobákban. A szürke vizek kint felragyognak, megrázza testem gyógyító áram, nézlek szédülve, meghatottan, a homály falának döntve hátam. Ha elbukom, fölsegítesz. A tükrök mélyén már vár az ágyunk, de a füvek közt szögek lapulnak, ha legközelebb majd erre járunk. Álmod ablakán valaki mindig behajol. Mintha árnyék fogná le szemedet, kísért a várakozók tetszhalott magánya. Vágyakat hordozó postagalambjaid cikáznak és visszasuhannak az égbolt átlátszó pántja alatt. Ha fölnézel, az űrből maradandó teret kihasítva élnél tovább. De végül az leszel, kit az időn túli szél alaksori szobakövére hajít. Végezetül pedig hallgassák meg a Felismerés című versemet. Szellemi kifosztottságunk alatt olyanok voltunk, mint az alvó és bábállapotban várakozó rovarok. A büntető nagyesők idején minden lemosódott, mint a tetők párkányairól az egymást váltó madarak ürüléke. Bármit varázsoltak körénk, mindig volt bennünk fintor és elégedetlenség, hogy ennél azért többet érdemelnénk. Mára közömbössé váltunk.
mi is boldogítana még minket? A lét milyen szükséglete? Mikor ismerjük fel, hogy a szabadság a mi szívünkben rejtezik? Akik szüntelenül akartuk, álmodtuk, és a bűn dacára megszereztük. Igó Éva művésznő. Nemes Nagy Ágnes, Istenről. Hiány betegségeink legnagyobbika. Lásd be, Uram, így nem lehet. Így nem lehet teremteni. Ilyen tojáshéj földet helyezni az űrbe. Ilyen tojáshéj életet a földre, és abba felfoghatatlan büntetésként tudatot. Ez túl kevés, ez túl sok, ez mértéktévesztés, Uram. Miért kívánod, hogy két tenyérrel átfogható gyerekjáték koponyánkba egy univerzumot gyömöszöljünk? Vagy úgy teszel velünk, mint a tölgy a makjával, amelybe egy teljes tölgyfát gyömöszöltél? Nem bánnék soha úgy a kutyámmal, mint te velem. Léted nem tudományos, hanem erkölcsi képtelenség. Ilyen világ teremtőjeként létedet feltételezni. Blaszfémia. Legalább ne helyeztél volna annyi csalogatót a csapdába. Ne csináltál volna felhőt, hálát, aranyfejet az őszi akácnak. Ne ismernénk a vékony, zöldes, édes, édes ízt, a létét. Irtózatos a te édes lépvessződ, Uram. Tudod te, milyen a vércukorszint süllyedése? Tudod te, milyen a leukoplákia, halvány, kicsi foltja növőben? Tudod te, milyen a félelem, a testi kín, a becstelenség? Tudod-e, hány wattos fényerővel tündöklik a gyilkos? Úsztál folyóban? Ettél citromalmát? Fogtál-e körzőt, téglát, cédulát? Van körmöd? Élő fára vésni véle krikszkrakszokat hámló platánra, még megy odafönt. Megy, megy a délután. Van odaföntöd? Van neked fölötted? Egy szót se szóltam.
Rudolf Péter! Kemény István, kis hit. Kis hit. Kis hit, kedvesem, kis hit, pipacsmező, mezőnyi méreg. Bocsáss meg, kis hit, kis hit, kis hit, de most itt foglak hagyni téged. A te virágaid mind vadak, de én se leszek már szelíd és senki. Virágoz vadul tovább, kis hit, én meg rohanok újjászületni. Újjászületni, kedves kis hit, korábbi címem, régiségem, tárgyi emlék, hogy min feküdtem kiásott földként, és mégis éltem. Itt hagylak, kis hit, a bűntudatommal, a kérlelhetetlen logikáddal. Emlékül pedig a törhetetlen üvegből megőrzött pár szemszilánkkal. Megyek. Mert vár már egy válogatott kis csapat a hátra levő évek. Többet akarok érni annál, vagy éppen annyit, amennyit érek. Sok mindent akarok. Felnőni újra. És gondolkozni is, ha újra megy majd, feltámasztani azt, ami felébredt, és csalódott arccal újra meghalt. Nem válogatni eszközökben, a jövőt uralni végre egyszer, megváltani, vagy megjelölni vizelettel, vagy képzelettel. A láng lelkű hülyét megdicsérni, a korrekt bölcsnek ellenállni, jól titkon rúgni a társadalmat, ha meg akar ölni és zabálni. Kis vészcsengőket, szirénákat fogadni örökbe, nevelni szépen, gyerek zsivajban hajtogatni, hogy egyszerre mindig csak egy beszéljen. Jöjjön, jöjjön csak, aminek jönnie kell. Aminek dőlni, dőljön. A biztosaknál legalább egyel. Több dolgok vannak égen földön. Ilyenek járnak a fejemben, kis hit. Homokos, szomorú síkra érni, sietős léptekkel átvágni rajta, vagy megfutamodni, mint a férfi. Igen. A pokolba vezető út is az én céljaimmal van kövezve, és tudom, hogy te se csak gonosz vagy, kis hit, hanem még ezer más gyógyfüvecske, és ezért majd persze visszavágyom hozzád, kis hit, a bizonytalamból, hogy masszívnak tűnő roncs legyek újra, ne megbízhatatlan erős kalandor. És mondogatlak, és emlegetlek, és mondogathatsz, és emlegethetsz, kis hit. Kis hit, kedvesem, kis hit. Maradok mégis. Egyre messzebb. Bravo, bravo. Hegyi Barbara. Lackfi János, csámcsogás. Valaki rám szólt szigorral, ne csámcsogjak már ezen a háborún, ami pár száz kilométerre innen tört ki, 2-3 óra út autóval. Bezzeg, amíg ki nem tört, addig a kutya se cikkezett róla, most pedig már mindenki ukrán vérben tunkolja a kis uzsonnáját, hát csináljon már valaki valamit. Gondolom, ilyesmit akart mondani a szigorú. De hát mit, könyörgök, mondhatja a magamfajta egyszerű fazon. Mit tehet a háború ellen a bárki, a senki? Azon túl, hogy próbál minőségi, színpompás békét megélni. Mutatni, hogy nézd, ember, ez is milyen izgalmas, az is. A dróton a verebek, az Erez csatornában a levelek, a leveleken az erezet, a génláncban az üzenet, az arcokat és kezeket ismételgető családi áttűnések, az elgondolkodva nyelt falatok.
a műanyag kis motorok, amiken összeveszünk az oviban, meg annyi mini világháború, add vissza a jobboldali, meg a baloldali kis motoromat, különben a torkodat elharapom, a csörgődet összetöröm, kidoblak a favárból, lelöklek a hintáról. Aki pedig senki motorját elvenni nem akarja, az megkapja, hogy szégyentelen ingyen élő. Nem hajlandó harcba szállni a kis motorokért, mikor pedig itt a kis motorokért folyó körömszakadtig tartó háborúság ideje. Miközben ez a nyomorult haszonélvező nézi a holt kitelő sarlóját. Élvezkedik a télire aprított gajjak, a fogtömések, az olajos tócsák keltette szivárványos tükröződések látványán, mi pedig az ő családjáért is csépeljük egymást színes kis motorokkal, hiszen ez a harc lesz a végső, vagy a véső, vagy valami ilyesmi. Szóval minden politikai pillanat most vagy soha. Mindenki sehonnai bitangember, aki máshogy szavaz és savaz, mint én. Sőt, lehet, hogy nem is savaz. Savtalan az élete, pedig mi vagyunk az élet savaborsa. Kis motorért vívó bús, bocskoros nemesek. És persze politikai téma a háború is. Cincálják erre, vonszolják amarra. Figyú, öcsém, ez még jól is jöhet nekünk. Megnyergeljük az ügyet, betakarítunk egy adag szavazatot, csak ügyesen csináljuk. Csak ügyesen. És mindeközben én csámcsogok. Mert tényleg se megrágni, se lenyelni, megémeszteni meg. Végképp nem, hogy hát miért kell a hideg vas, meg a forró vas közelébe, a kiélesített, az irgalmatlan erővel kilőtt vas közelébe hozni a forró testet. Hát nem látjátok? Egész mostanáig egészséges táplálékkiegészítőkről, végleges epilálásról, legmenőbb tetkókról, legjutányosabb zsírleszívásról szólt a nóta. Most meg egyszerűen emberbőrre megy a vásár. Igen, csámcsogok. Igen. A torkomon akad, és szorul, és folyt, mert értem én, hogy földgáz, hogy atomhatalom és nyomásgyakorlás, hogy szakadárok és kisebbségek, hogy Amerika, Kína, Németország, amit lehet, értek. Amit nem értek, azt úgy is eltitkolják. Talán amit értek, azt is rosszul értem. De mégsem értem, hogy kis motorok helyett föld-föld rakéták, és ez rendben van. Hogy tárakat lövünk ki, és ez rendben van. Hogy menekültek vonulnak, és ez rendben van, vagyis nincs rendben. Mindenki gonterhelten csóválja a fejét, cöccög. Nagyon nincs ez rendben, de helyhaj sajnos helyrehozhatatlan. És minket nem érint, mégis nyakig benne vagyunk, mert a NATO megvédi szövetségeseit. Vagy nem. Menekülteket nem fogadunk be. Vagy de, a menekültek is mi vagyunk. Saját magunkat se fogadjuk be. Ne csámcsogjak már, egyek kultúráltan, nyeljem le a konfliktust, parancsol rám, szigorú olvasóm, aki tudja, hogyan kell ezt. Számtalan távol és közel-keleti konfliktust nyelt már le, ahogy kell, és meg se látszik rajta, hát viselkedjek már. A robbantástól összerezzenek, minden robbantás szétszaggat bennem valakit. Pedig csak a szomszédos kőbánya az. Már 22 éve hallgatom, 22 éve háború folyik a szomszédos kőbányában. Kövek föltani rétegei semmisültek meg, csontjuk szétszórva az utakon mindenfelé, azokon gurulunk halk ropogás közepette, felpattognak az alvázra. Mikor ér ide a háború? Mikor ér az agyig, a szívig? Mit csámcsogok én itt ezen? Micsoda fördelmes alak vagyok én, ülök itten és csámcsogok? Miért nem állok inkább békejelekkel telepingált zászlóval a tankok elé, hogy szép lánctalpas mintát nyomjanak az ingembe, a húsomba? Hiszen nem lehet megölni senkit úgy, hogy ne engem ölnének meg.
Kálózi Eszter művésznő. Vörös Marti Mihály. Jóslat. Ki mondja meg, mit áld az ég? Harag, káromlás volt elég. Gyűlöltünk, mint kuruc, tatár, bánkódtunk, mint a puszta vár. Ügyünk azért sikert nem ért. Pedig neked virulnod kell, ó hon, lelkünk kihalna hervadásodon. Hát félre bú és gyűlölet, vagy bár gyűlöljünk szellemet, azt, mely közöttünk lakozott, és egyé lenni nem hagyott. E gyűlölet, a szeretet. Mert még neked virulnod kell, ó hon, túl és innen, sok késő századon. A gyűlöletnél jobb a tett. Kezdjünk egy újabb életet. Legyen minden magyar utód különb ember, mint apja volt. Így áldozat mindig szabad. Mert még neked virulnod kell, ó hon, vagy szégyen rögzik minden fiadon. Mit tilt jobbakká válnotok? Ha eddig pazaroltatok, s idő, ész, pénz elszóratot megvenni a gyalázatot, elég az ok javulnotok. Mert még neked virulnod kell, ó hon, bár bűneink felhőznek arcodon. A verseny nyílt, a nemzet él, ha egy jobb tagja sem henyél, jut ember és kéz, munka, vér, mi volna az, mit el nem ér? S legyen dicsőbb, ki tetre főbb. Mert még neked virulnod kell, ó hon, ragyogva hírben büszkén és szabadon. Itt még e föld. Mély sírjaiból az elhunyt ősök lelke szól. Munkát reá, s szabad kezed. Dicső kert lesz a sír felett. Zöldelni fog birc és homok, mert még neked virulnod kell, ó hon, miért volnál az éggel oly rokon? Mit a művészet, tudomány, csodásat, üdvöst hagy nyomán, adjuk meg e hazának azt a hervadatlan szép tavaszt. Múlt és jövő, így egyben ő, mert még neked virulnod kell, ó hon, fölül időn és minden sorsokon. Nincs erőnk. Az nem lehet. Ártunk egymásnak eleget. Lesz költő, szónok, és vezér, és tudomány, mely eget ér, de tisztelet a gúny felett. Mert még neked virulnod kell, ó hon, a szellemek kincsével gazdagon. Fut, fárad a sok idegen. Miért? Hogy tápja meglegyen, s mi tőlük várjuk a csodát fölékesíteni a hazát. E jog nekünk szent örökünk. És még neked virulnod kell, ó hon, vérünknek lángja ég oltárodon. Kié e hon? Ha nem miénk. Ha érte, mindent megtevénk, ha tiszta kézzel áldozánk, s lettünk mi eddig nem valánk, nincs hatalom, mely visszanyom. És még neked virulnod kell, ó hon, mert Isten ember virraszt pártodon. Hölgyeim és uraim, hamarosan véget ér a mai délutáni csodálatos találkozásunk. Élt egy nagy ukrán költő, Petőfi Sándor kortársa,
Tarasz Sevcsenko. Az ő végrendeletét olvasom föl, és aztán Pilinszky János csodálatos szövegével Seres Zoltán kollégám fejezi be a mai találkozást, amelyre a zenei végszót majd Mester Dávid kollégánk egy gyönyörű Grieg zongoraszonáta első tételével fogja majd megadni. Tarasz Sevcsenko, Zolikám, gyere oda, légy szíves. Végrendelet. Ha meghalok, tágas mezőn vessétek az ágyam egy kurgánnak magasában, édes Ukrajnámban, hol a füves messzeséget véges végig látom, és hallgatom, hogy a Dnyeper mind zúg a lapájon. Ha majd hallom, hogy özönöl az ellenség vére, ha majd ömlik Ukrajnából a tenger kékébe, akkor fel az égig szállok, s a küszöbig ott fent hálát adni. Hanem addig nem ismerek Istent. Keljetek fel, zúzzátok szét valamennyi láncot, zsarnokvérrel öntözzétek a szent szabadságot. És akkor majd a nagy családban csendes szóval hordozzátok, szabad új családban, nevem a hazában. Sevcsenko Szentpétervárot halt meg egyébként, azon a Szentpéterváron, amit később Leningrádnak hívtak. A náci-fasiszta Németország egy 900, majd 900 napos ostrom után sem tudta elfoglalni. A zenét választhatnék, akkor Sosztákovics 7. szimfóniáját választanám, az az alcím, hogy Leningrád szimfónia. A poklok kapuja van megírva benne. Csodálatos felvétel, a Mariinszkij Színház zenekarát Valeri Gergyev orosz, csodálatos orosz karmester vezényli. A poklok kapujában minden meg van írva, és amikor már semmi nem volt, akkor az emberek megették egymást. Nem képletesen, hanem szó szerint és betű szerint. Pilinszky János miképpen mennyben, azonképpen itt a földön is. A 45-ben összeomló Németországban elemi erővel született meg bennem a felismerés, ez az a föld, amit Isten elhagyott. Itt valóra vált Babits Mihály modern proféciája. Az emberek elhagyták Istent. Most Isten hagyja el a világot. A kulisszák közül még állt néhány. Időnként hűvös, hatalmas fenyvesek közelítették meg a marha vagonokból egybefűzött vonatot. Faházas falvak tünedeztek fel a távolban. De már ez is, ezek a kulisszák is inkább elhagyatott szobákhoz, félbe maradt vacsorához voltak hasonlatosak. A lámpa még ég, étel, teríték, abrosz az asztalon, de sehol senki, aki körülülje. Sehol senki, aki befejezze a megkezdett falatot. Minden a helyén. Földek, utak, csillagok szinte görcsösen a helyükön, de valami közelgő felismerés vihar előtti szélcsendjében. Ezek a díszletek semmit se jelentenek többé. Nincs értelme a fenyvesek közül kivillanó háznak, fedele alatt az eresznek, falaiban a kőnek. És nincs értelme, hogy éppen áll, s ha rom lenne, annak se volna. És nincs értelme többé az égboltnak. Csillagok sincsenek ezután, csak kövek a légben, és madarak sincsenek, csak felszabadult tolcsomó. Mert semmi sincs többé. Egyedül a pótolhatatlan hiány van, mint egy pokoljáró, misztikus, negatív istenélménye. Mert az emberek elhagyták őt, és most ő hagyta el a világot. Soha sehol nem éreztem olyan vakító világossággal, hogy földünk a nagy isteni és emberi dráma színhelye, mint éppen itt, ebben a sötétben. Igaz, Isten valódi szállása az emberi szívben van, de ha ezt elhagyta, mintha még egy lépése volna hátra, amit ha megtesz, kilép Isten a történelemből.
és szinte térbelileg, szinte földtérképezhetően is elhagyja a Földet. És ezelől a nagyon is antropomorf veszély elől imádkozzuk a mi atyánkban. Legyen meg a te akaratod, miképpen a mennyben, azonképpen itt a Földön is. La sua voluntate e nostra pace. Az ő akarata a mi békénk. Gyönyörű dantei sor, mely tulajdonképpen a mi atyánk mondatának magyarázó továbbfejlesztése. Mert Isten akarata a maga különleges kegyelmi jeleivel nem csak bennünk, de itt, magán a Földön is megjelenik. Isten a szívek csatornáján át érkezik, mint termékenyítő tavaszi zápor, de szeretetének esőjével magát a Földet, küzdelmünk szinterét, ezt az egyedül számunkra rendelt, ránk méretezett szigetet is megszenteli és megáldja. Legyen meg a te akaratod, miképpen mennyben, azonképpen a Földön is. E könyörgésnek nem csak elvont, szívünket érintő jelentése van, de szó szerint is, betű szerint is. S talán ismét a nagy bűnösök és nagy vezeklők gyakori, forró és külön gesztusa. Midőn töredelmes bánatuk és megindultságuk jeléül önkéntelenül megcsókolják az Isten lábnyomait őrző anyaföldet. Új ember 1959. április 12. Mester Dávid. Thank you.
Gyertek! Jöjjön be mindenki, aki még van. Köszönjük szépen!